nem is nagyon maradt a fiatal ültetvényen. Alman nagyon kevés. A nagykállói almás gazdákat is kár érte idén, még akkor is, ha itt nem volt jégverés, mint a szatmári térségben, ahol tönkrement az idei termés. A tavaszi fagyok nyomot hagytak az almán szinte mindenhol. A gyümölcs kezdeményeket abban az állapotban érte a hideg, amikor ugye már a csúcsvilágzáson túl volt, és a kis gyümölcs kezdeményét szépen megpörkölte a fagy, ugye. Az északkeleti régióban lehet a legnagyobb mértékű terméskieséssel számolni. Két évvel ezelőtt akkor rekordtermés születeltünk, ahhoz képest szerintünk olyan 30%-os termés mennyiséggel számolunk, és a mennyiség még nem takar mindent, mert minőségét tekintve is a fagytól, ugye fagyléces, meg perzsertes az almák, vagy pedig, hát mondjuk az időredek azok pedig nagyon, egy jó részük, ha az ember megvágja mag nélküli, tehát egyáltalán nem tárolható, csak ipari feldolgozásra alkalmas. Az országban körülbelül 500-520 ezer tonna termésmennyiséget várnak. A gyümölcs 65%-a Szabolcsban terem. Az Agrárkamara szerint is komoly gondok lesznek az étkezési almával, jó minőségű hazai szinte nem is lesz a piacon. A megtermelt mennyiség csak lialmába kerülhet, aminek az ára jelenleg alacsony. Erről Rácz Imre, az Agrárkamara elnöke beszélt 35 perc című műsorunkban. Az indulási ár egy ilyen 20 forint körül, vagy valamivel alatta lesz. Ez az indulási ár, arról őszintén elmondhassuk, hogy ez egy nem egy jó minőségű alapanyag, még a sűrítménygyártáshoz is, és ez az augusztus vége és szeptember elején indulnak meg majd azok a mik direkt sűrítmény rezisztens fajták, ami direkt erre lett eltelepítve, akkor várható, hogy a léalmának az ára kialakul. Én nagyon remélem, hogy felfelé fog elmozdulni, amikor már minőségi alapanyag fog bekerülni a sűrítményüzemekbe. Sem a fiatal ültetvényeken, ahol több lehetne az első osztályú alma, sem pedig az idős ültetvényeken nincs haszon, mondják a gazdák. Gondolkoztam az idejében, hogy mivel most ebbe az évben volt pályázat ültetvény telepítése, hogy próbáljak technológiát váltani, tehát modern ültetvényt telepíteni, de olyan hatalmas a bekerülési költsége, illetve az uniós támogatás sem olyan mértékű, mint ahogy a kiírásban volt, gondolok itt az öntözésre, hogy az öntözés az sajnos nem támogatja az unió, legalábbis a mi térségünkbe, hogy nem mertem belevágni. A régi ültetvények akár 50 tonna hektáronkénti termést is hozhattak volna, ha nincs ez az időjárás, tette hozzá a nagykállói termelő. A gazdák emellett attól is tartanak, hogy az árakat a nemzetközi piaci viszonyok nagyban befolyásolják majd, hiszen, mint ismeretes, az olcsó lengyel alma idén is elárasztotta a hazai piacot.